testvérek, jönnék egy kis csendet, elkezdenénk a visszajövetelt. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Beriza hiteles kerekasztal harmadik összejövetelén. Köszönöm mindenkinek, illetve nagyon köszönjük mindenkinek, akik a nyári kánikulában ellátogatott ide. El kell mondjam, hogy mint hogy az előző korábbi ülésekre is, erre az ülésre is teljes meghívó listát küldtünk szét. Tehát az összes parlamenti pártnak és a bankszövetségnek is küldtünk meghívást. A bankszövetség még a másik ülés után, én is sem tudtam egy egyéb elfoglaltság miatt itt lenni, a bankszövetség főtitkára Kovács levelte nekem, akkor ígéretet tett, hogy el fog látogatni a soron következő Deriza hiteles kerekasztalra, hát most ezt nem tette meg. De én a meghívást továbbra is fenntartom a számára, ha ezzel egyetértünk. A mai összejövetel az 4 óráig tartana, tehát szerint kell majd szabni a mondandókat, én nem is akarok az elején hosszú lenni. Annyi technikai, mert nem tudom, hogy ki volt itt korábban, ki nem, hogy ugye ez egy kerekasztal beszélgetés, tehát itt a mi szerepünk, mármint a Jobbik szerepe, az, hogy egy vagyunk az asztal körül, és mindannyian egyelőek vagyunk, minden szervezetnek ugyanannyi joga van megszólalni, a véleményét elmondani, a döntésben részt vennie. Én annyit kérnék, hogyha azt elfogadják előbb, hogy a moderálást én vállalom, ez egy egyik legnépszerűtlenebb feladatkör, mert nekem kell szót adni, illetve nekem kell majd eldönteni, hogy ki hanyadiknak szólal fel, és legutóbb volt is egy konfliktus volt, aki megsértődött, mert úgy érezte, hogy hamarabb kellett volna a szót kapjon. Vállalom ezt a feladatot, ha ezzel nem okozok senkinek problémát, de ha valaki van, aki ezt átvállalja, akkor szívesen át is adja. Dánielnek átadnám a szót, és utána nyugodtan lehet, akár már most is, menetőben jelezni kézzel, hogy ki az, aki szeretne szólni. Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit rendhagyó helyszínen, és óriási hálával tartozunk azért, hogy ez a nyári időszakban, a nyár közepén mindenki figyelmét, idejét, energiáját közügyeinknek szenteli. Amikor itt csúgdoroztam Gáborral, akkor valóban azt hangzott el, hogy ki kell használni ezt a nyári időszakot. Két dolog látható. Politikai átütő eredményt elérni ilyenkor nem nagyon lehet, hiszen szeptember 9-ig a kormányzat nem akar a parlamentben dolgozni, és nem is fog, tehát szeptember 9-ig lesz az első ülésnap. Mindemellett pedig azt is látni kell, hogy a tömegdemonstrációk ideje jellemzően nem a nyár közepe. Viszont arra is kaptunk egy nagy lehetőséget ezzel, hogy a korábban már felvetett téma, álláspontom szerint az egyik legfontosabb, még pedig a végrehajtói különböző hálózatok szerveződések lelepleződése elkövetkezhet a nyáron, tehát egy kimondottan jó információgyűjtő, energiagyűjtő időszakra kerülhet sor, és maga álláspontja szerint egy olyan csomagot illene kidolgoznunk, ami kimondottan a végrehajtói visszaélések lelepleződésére szolgál, valamint arra, hogy ezen rendszer visszásságait feltárjuk. A korábbiakban a devizahiteles kerekasztalon elhangzott az, hogy a végrehajtói jutalék magasságával is óriási problémák vannak, azzal, hogy 2%-os plafon vezetése helyett akár 10% vagy 10% fölötti hányadok is előfordulnak. Egy gyermekvédelmi rendszer felállításának a szükségessége hangzott el, miszerint ha tisztességes, adófizető vagy adót fizetni szándékozó családról van szó, és ott több gyermek biztonsága kerül veszélybe, akkor 1+1 évre akár felfüggeszthető is legyen a végrehajtás. Egyáltalán egyfajta végrehajtási moratórium kereteinek a kidolgozása is szükségessé válhat. Nyilván nem minden esetben, hiszen önkényes lakásfoglalókat nem akarunk támogatni abban, hogy a vitorolt ingatlanban maradjanak, de vannak olyan észszerűségi keretek, amikor indokolt lehet az, hogy gyermekvédelmi szempontból fel tudjunk lépni. Végül pedig volt egy korábbi elképzelésünk, amivel kapcsolatban nagy szeretettel kikérném minden itt lévő véleményét, ez pedig a teljes végrehajtói rendszer állami monopólium alá vonása. Pontosabban tehát az, hogy adott esetben a NAV kiképzendő, mert még nem kiképzett szakember gárdájához kapcsolva, szűnjön meg az önálló bírósági végrehajtó intézménye, szűnjön meg ez az átláthatatlan, néha már maffiaszerű módszerekkel működő hálózat, és elsősorban szűnjön meg a profit érdekeltségében a rendszerben. Végül is engem nem érdekel, hogy ez milyen szervezeti keretek között zajlik, tehát akár az állami monopóliumhoz sem ragaszkodnék, hogyha az a 2%-os kalap benne lenne a rendszerben, ami a költségek megterülésére elég, de már a profit érdekek megjelenését talán nem teszi lehetővé. Ezzel kapcsolatban nagy szeretettel kérek tehát mindenkit, hogy tisztelje meg bennünket véleményével, hogy a sajtó elé állva 4 órakor egyfajta közösségével,
álláspontot, akár a végrehajtók kapcsán, akár a gyermekvédelmi csomag kapcsán elfogadhassunk, és nem is rabolnánk tovább az időt.